Ő Zoltán, újabb nevén Zozó, a Sóstói Állatpark új kajmánya. Esztergomból érkezett Nyíregyházára, eddig a városi fürdő lakója volt. Az azonban bezárt, így új otthont kellett neki keresni. A Fehér Kereszt Állatvédő Liga hozta ide, azt mondják, a parkban zajló munka miatt keresték meg a nyíregyháziakat az állattal kapcsolatban. Mi régóta nyomon követjük a nyíregyházi állatkertnek a csodálatos munkáját, és azért itt fajtásaival sokkal nyugodtabban tud majd növekedni, hiszen egy fiatal állatról beszélünk. Zozó nem az első kajmány Nyíregyházán, hat közeli rokona már korábban is a hüllőház lakója volt. A szomszédjuk lett az ifjú állat, aki egyelőre még nem akarta megmutatni magát, megszeppenve bujkált a terráriumban. Sóstón azt egyelőre még nem tudják, hogy kaphat-e tenyészpárt Zozó. Ez még a jövő kérdése lesz, hiszen ilyenkor még a nemüket nem lehet egyértelműen megállapítani, kicsit még nő, és hogyha tudjuk, hogy fiú-e vagy lány, akkor döntünk a jövőről. A pápaszemes kajmán eredetileg Közép- és Dél-Amerika egyes részeinél a fajt nem fenyegeti a kihalás veszélye. 2,5 méter hosszúra nőhet, testtömege 30 kg körül alakul, az állat életkora elérheti akár a 60 évet is.